Nos, üdv mindenkinek, itt vagyunk egy újabb videóban. Ma ezt a Csepel Csillag kempingbiciklit szeretném nektek bemutatni. Kezdjük is! Évjáratot nem tudok mondani, de feltehetően 70-es évek vége, 80-as évek elejére tudok tippelni. Nézzük is meg közelebbről ezt a biciklit. Gyári felnél megvan, de ez nem a gyária. Kérlek szépen, felniken vettük, úgyhogy csak felniken át, de volt pár egész kerekünk, és azt felnistől kicseréltük. Szóval ez nem gyári gumise, de nagyon szépen gurul. Itt a lámpatartó, sajnos lámpa nincs hozzá, ezt nagyon sajnálom, pedig illene. És ugye itt van ez a szabályos körlyuk, ez azt jelenti, hogy a fékpofa azon a lyukon keresztül itt átjött, és a futó felületéhez ért. Egyik ilyen kempingbiciklis gyűjtő videósnak van egy ilyen, csak az barna, és Csaba bicikli, arról talán vágok be képet. Itt láthatjuk, hogy itt a Csepel logója, szépen csillag, de azért már eléggé le van kopva. Csepel, Made in Hungary. Itt, ha tovább jövünk, eljövünk a bicikli kormányáig. Sajnos se fékkar, se bogdán, meg se fékpofa nincs rajta már, pedig ezen volt. A markolat az, mint látszik, nem gyári. A gyári az egyiken megvolt, ha jól tudom, ezen az oldalon, aztán nem biztos. Az a lényeg, hogy ki lett cserélve a markolat, egy ilyen sportbicikli markolata van most rajta. De van képen, mikor még rajta volt a gyári. Nem volt hozzá markolatunk a másik oldalra, aztán kiderült, hogy volt, de rá volt rohadva, és nem bírtuk leszedni, ezért le kellett verni. Jelenlegi aktív flottámban ez az egyetlen bicikli, amin megvan a kormánynak a tekerője. Ez a kormánytekerő, aki nem tudná, ez arra szolgált, hogyha ha balra csavarjuk, így, ezt sokáig kellett csavarni, akkor a kormány és a kerék az külön állt, ez az összecsukatásnál plusz helyet szabadított fel. Sajnos ezen a példányon be van szorulva, próbáltuk szétszedni, de azt derült ki, hogy ehhez szét kell szedni a bicikli kormányát, és csak úgy lehet, és meghúzzuk szépen, jó erősen, de azért annyira, hogy lehessen nyitni. Lehet. Na. Szóval ez egy kicsit érdekes, inkább most jelenlegi állapotában csak egy dísz rajta. Látható a válasz, elég rozsdás, de szerencsére a gyári fényezése van rajta. Ez egy nagy pluszpont, kevés biciklimen van még a gyári fényezése. Itt látható az összecsukási pánt. Ez az összecsukhatási rész pedig teljesen jól működik. Videó végén összecsukom nektek. Itt a pumpatartó, ide egy orkán pumpa jó. Ugye itt van a két tartója. Ott a lánc. Annyit elmondanék nektek, hogy a nyereg és a lánc az egy Csepel-Mátra bicikli, hisz ezen nem volt. Vagyis hát lánc volt, csak le volt szakadva, az volt a gyária. Itt a hátsó kerék, ez is felnőm volt, csak felnistől kicseréltük. Itt látható. Itt van a sárvédő, amúgy krómozott, csak van rajta vakrózsda, majd le lesz pucolva. Itt látható, hogy csúnyán belementem egy oszlopba, és a kicsit elferdült a sárvédő, de ezt megpróbáltuk kiigazítani, annyira, hogy ne zavarja a kerék futását. Van ez a csomagtartó, csak ezen a részen, meg ezen a részen nincs benne ez a tartóka, így ez teljesen ki van lazulva, használhatatlan. Van rajta a standard, csak nem a gyária.
Ott pedig jöjjön, amit várunk, az összecsukás. Talán így. És akkor a bicikli összecsukva így néz ki. Kormánya sajnos elferdült, de amúgy így néz ki összecsukva ez a kerékpár.